újra eljött a videóblog csinálás. Mikor sétálunk a vár felé. Benyomtunk egy fagyit. Ja, egy fagyit, meg egy hambit is. Mindjárt hányok. Három. Baszki? A 12... Mi? Szociál? Persze, a szerelem. Ja. Nem megyünk? Nem, már megyünk a várhoz, és hogyha lekésjük a buszt, akkor csak a 20-45-ös busszal tudunk visszamenni, és ott már kurva Én még későn. lófrálni akarok a városba. És én is lófrálni akarok még a városba, és Lófrálni. lófrálni. Az nem Szent István. Mit tudom én? Az 50 élet. Na és hát nem akarok a 20-45-össel menni, mert az túl későn van, és utána már mi az már? Csak van ide értünk, egy 10 perc. Amúgy is majd még... Na, várjál már, most mit akartam? Igen, az, hogy még el kell készülnünk Gólyába. Meg jött velem. Be nem teszem a többet, amikor lekurvázott a... Nem kurvázott. Dehogy nem csuktam be az ajtót. Szörnyű. Nem azt mondta, hogy nézd ide. Vagy csuk be, vagy légy szíves. Légy szíves, elmondta 10-szer. De meg direkt nem vigyázz. Jó, mert ne, most mit figyelek, hogy nem tudtam, hogy nem tudtam, mit akar mondani. Elkezdi, atyagnak. Akkor jó, kurva, anyát, azt mondod. Ezt mondta? Hát, De hogy is? Na, egy picit, majd mindjárt folytatom.